Halló? Haló? Halló, kis lakás? Igen. Mondja maga, miért nem alszik ilyenkor? De kivel beszélek? Halló? Haló? Rozsdás János vagyok. Kicsoda? Rozsdás János. Azt az kicsoda? Hát az én vagyok. De ilyenkor már rég aludni kéne. Hát de maga honnan beszél, vagy ki maga? Én telefonról. De ki maga? Én? Hát én nagyon ki vagyok. Hát de most honnan tudja maga, hogy itt nincs alvás? Hát mert beszélek magával, és maga így ébren van. Hát de figyelj már ide. Most maga ismer bennünket, vagy mit szórakozik itt éjszakának évadján? Ismerem önöket, és szórakozok. Ismer bennünket? Igen. Honnan? Honnan ismer? Én a város, a faluból. Faluból? Igen. És akkor muszáj ilyenkor éjszaka ide telefonálni? Talált ki, hogy ki vagyok, mindent tudni akarok, haha. De beszélj már normálisan. Így jó lesz? Na, de azt mondom, hogy muszáj éjszaka ide telefonálni. Gyerekek is vannak. Ó, hogy enném a szívüket. Nem értem. Semmi. Olyan nincs ott semmi. De a semmi az a valami, ami azáltal van, hogy nincs. De még egyszer ide nem merjen telefonálni. Jó, akkor 2 perc múlva